Hello mindenkinek! A mai videó az csak egy ilyen rövidebb bejelentés lenne, ugyanis megint elköltöztem egy újabb házba, viszont nem nagyon tudok még rendes videót készíteni, habár már megvan végre a sminkes asztalom, ami kialakítás alatt van még, úgyhogy majd, ha már teljesen elkészült, úgy, ahogy én megálmodtam, akkor készítek róla egy részletesebb videót, valamint a nagy tükröt már beszereztem a videókészítéshez, viszont a két fény még hiányzik, úgyhogy ha mindezek meglesznek, akkor fogok róla videót csinálni, valamint emiatt nem tudok nektek sem videót készíteni, pedig több ötletem is van most, hogy miket szeretnék nektek bemutatni, és milyen témájú videókat vagy sminkeket, smink videókat akarok készíteni, úgyhogy pár héten belül, szerintem már május eleje körül valamikor fogok tudni nektek készíteni rendesen videót. Tehát csak, hogy gyorsan megmutassam nektek, néz ki az asztal, valamint van a nagy tükörre, amint mondtam, amit szeretnék. Egyébként otthonról, tehát a szüleim most fogják kihozni a két világítást, valamint ide még szeretnék egy hasonló tartót, mint ez. Ezt egyébként én festettem le, mert ezt, ha emlékeztek, régi videóból nem így nézett ki, rose golddal. Amúgy csak simán körömlakkal, tehát nem vagyok valami nagy kreatív. Valamint ezt az IKEA-ban az asztallal együtt vettem, hogy végre a nagyobb becseteim jobban elférjenek, mint ebben a Sigma tartóban, de egyébként a Sigmát megtartottam, mert tök jól eltartja az ecseteimet. És még ide azért egy-két dolgot tervezek, hogy jobban tudjam tartani itt a bőrtápláló, vagy bőrápoló dolgaimat, valamint az alapozókat, ilyesmiket. Most már azt találtam ki, hogy ilyen dobozokba akarom belerakni, de most még csak kettő van, mert csak ki akartam próbálni, hogy fog majd kinézni. Tehát az Inglotból el akarom hozni ezeket a dobozokat, és akkor így szépen külön tartani, hogy külön pigmentek, külön csillámporok, külön zselészemhéjtusok, külön a korrektorok, külön a szempillaspirálok, fényesítő, bronzosító, a szempilla ragasztók, a highlighterek, tehát most már külön puderek, mindent külön akarok majd tartani, valamint a kis palettákat is, amik itt vannak. De mondom, most csak bedobáltam őket, meg azt a két avonos ecsetet. Hát így van az asztal. Van egyetlen egy fiók része. Van itt egy másik fiók rész, de látjátok, most mindent csak bedobáltam, tegnap állította össze a párom az asztalt, tehát még mondom, csak ilyen ötletek vannak, meg ugye még sok mindent kell beszerezni hozzá, de itt is majd szépen kis dobozokban szeretném, ennek is külön majd tartó lesz, meg ennek is, hogy jó legyen, és akkor itt van még egy ilyen, ebben végül is nincs semmi, mert jó, hát ilyen a utazós kis tartóim. Ezt nem is nagyon tervezem használni, és egy kis szemetes, hogy tudjam beledobálni a dolgokat, amiket kell. A tükör az egyébként eléggé magas, meg nagy, hogyha megnézitek az asztalhoz képest. Hello. Úgyhogy ennyit találtam ki így egyenlőre, meg akkor ennyit akartam nektek megmutatni, és meg készítek rendesen videót. Aja, meg ugye a tükör, amivel majd készítem a sminket. Úgyhogy fogok nektek részletesen videót, amikor már meglesznek a dobozok, amikor már szépen mindennek meg lesz a helye, úgy, ahogy megálmodtam. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, tartsatok velem legközelebb, sziasztok!